Üdvözlök mindenkit nagyon sok szeretettel. Ez a videó azért készül most jelenleg, ahogy ezt a képet is látjátok, igen, webprogramozáshoz értő embereket keresek, leginkább egyetlen egy darab programozóra lenne szükségem, illetve 2 vagy annál több designerre, de egy is elég, hogyha ő viszont tényleg tud. Én a webprogramozás terén az adatbázis kezelésben vagyok jártas, adatbázis készítés, ugye, meg ezekből való adatok szelektálása, kiíratása, stb. Illetve a webprogramozó azért kéne, hogy egy alapfelületet tudjon elkészíteni az oldalnak, ugye meg a designer, hogy ne nézzen ki ilyen tré módon. Ez egy nagyon projekt lenne, aki esetleg erre vállalkozna, vagy van egy olyan ismerőse, aki ehhez ért, bocsánat, elnézést, este van, tehát aki ehhez ért, vagy esetleg ő maga is, azt nagyon megköszönném, hogyha írna a kommentet, illetve privát üzenetet. Ennyi is lettem volna. Sziasztok, és előre is